Szeretettel üdvözlök mindenkit, Sós Tibor vagyok, és szeretnék kedvet csinálni a PowerShell-hez, illetve az IQsoft Zsomrász Oktatóközpont online PowerShell tanfolyamához. Sok magyarázat helyett nézzünk megint egy példát, hogy mire jó a PowerShell, illetve mit lehet megtanulni ezen a tanfolyamon. Az én kis demo rendszeremben most összesen 3 szerver van bekapcsolva, illetve 2 szerver és egy Windows 7-es munkaállomás, és kíváncsi vagyok, hogy mi a különbség köztük. Most jelen esetben a futó szolgáltatások tekintetében szeretném áttekinteni, hogy melyik gépen milyen szolgáltatás fut, nem fut, van, nincs. Ezt ugye a grafikus felületen nagyon nehézkesen tudnám megtenni, mert ugye van nekem egy Services MMC appletem, de ebbe ugye egy időben csak egy számítógépnek a szolgáltatásait tudom áttekinteni. Én meg egybe szeretném mind a 3-at. Hogyan tudom ezt megtenni PowerShell-lel? Itt, ami látható a képernyőn, ez a kis rövid script az, ami ezt elvégzi. Nézzük meg, hogyan fut, mi lesz az eredmény. Itt láthatóak a futó szolgáltatások. A tetején mutatja, hogy az adott oszlop melyik számítógép adatait mutatja. Látszik, hogy az Active Directory Domain Services az csak a DC nevű gépen létezik, és ott fut is, a másik 2 nem is létezik. Például az Application Identity szolgáltatás az mind a 3 gépen fönn van, de egyiken se fut, és így tovább. Tehát nagyon könnyen át lehet tekinteni, hogy hol milyen szolgáltatások vannak, és össze lehet hasonlítani ezeket a gépeket. Ilyen és ehhez hasonló feladatok megoldására a PowerShell tökéletesen alkalmas, és az online tréningen ilyen ismereteket fogunk elsajátítani, amivel ezt a kis programot például össze lehet rakni. Úgyhogy szeretettel várok mindenkit a tanfolyamon, köszönöm a figyelmet!